az Úr, jók vagyunk, sok földi angyalt lát. A szerepeken túl csak álmodunk egy boldog estén át. Táskor bezárt szívvel jársz, elnőttél, csodát nem vársz. A szeretet a cél, óvni kell, hisz több a kincseknél. Ragyog ez az éj, ma nincs veszély, a gond nem ellenfél. Minden nap és minden perc arról szól, amit érdemelsz. Közeleg az éj, ez az éj, jó legyél, hogy jó. Hazafog a szív, ma rám talál, mit álmodtál. Közeled az ég, oda ez az ég, gyert a ég, a szél mesél. Ma simogat a hó, szép a szó, ma földre száll, az álmod vár. Mosolyog az Úr, ma jók vagyunk, sok földi angyalt lát. Rossz napokon túl ma játszhatunk, mintha gyermekek volnánk. Minden mesék újból ér, most is száz csodát ér. Közeleg az éj, oda ez az éj, jó legyél, hogy jó. Szív, ma rám talál, mit álmodtál. Közeleg az éj, oda ez az éj, gyertya éj. Hát akkor szeretettel köszöntök mindenkit, aki ezen a nagyszerű eseményen megjelent ma itt közöttünk. Köszönöm a meghívást és a felkérést, hogy részese lehetek ennek a mai kis ünnepségnek. És annyit engedjenek meg, hogy egy pár gondolatban, hogy miért is fontos ez, és hogy jutottunk el idáig. Ugye azt mondják, hogy aki ad, az egy nagyon nemes cselekedet, ez egész évben így van. De elérkeztünk egy olyan pillanathoz az év végén, amikor mindenki azt mondja tulajdonképpen, hogy a karácsony, ez kiemelkedik ezek közül, az ünnepek közül egész évben. Mert ilyenkor egy pillanatra megáll mindenki, és egy picit gondolkodik, gondol a szeretteire, gondol azokra, akik már esetlegesen nem lehetnek velünk, és a gyerekekre elsősorban, ugye, aki mindenki, mindenhol, minden családba, azt szokták mondani a szülők, hogy a szemünk fényei, a jövő generációi. És elérkeztünk idén is ehhez a nagyszerű és szép ünnephez, és azon a helyen, ahol most vagyunk, ez az országban a harmadik olyan hely, amit a Baptista Szeretett Szolgálat létrehozott olyan célból, hogy azokat az embereket, akik önhibájukon kívül, vagy az élet úgy sodorta őket, hogy olyan helyzetbe kerültek, hogy ezeknek a pontoknak a segítségével hozzájuthatnak olyan jellegű dolgokhoz, amit egyébként nem biztos, hogy megtehetnének. És ezen a helyen, ahol említettem, hogy összejöttünk ma délután, a Baptista Szeretett Szolgálat gondolt azokra a családokra, azokra, akik egyedül nevelik gyermekeiket odahaza. Egy kis doboz, ami itt található az asztalon, ebbe összekészítettek mindenki részére, itt Kosdon is, akik abba a kategóriába tartoznak, hogy ezt a kis ajándékot, hogy úgy mondjam, megkaphassák és átvehetik erre az ünnepre, hogy egy kicsit vidámabban teljen esetlegesen ez a szép ünnep, ami előttünk áll, most már nem is olyan messze, ugye már holnap kezdetét veszi, ahogy említettem az elején, az év talán legszebb ünnepe. Én nem szeretném nagyon a türelmet igénybe venni. Én még egyszer megköszönöm az itt lévőknek, hogy eljöttek.
a szervezőknek, hogy létrehozták ezt ma itt ezen a helyen, hogy ez a lehetőség adva legyen, és én kívánok magam nevében is természetesen, meg gondolom fogalmazhatok többes számba is, az itt jelenlévők nevében békés és kellemes karácsonyi ünnepeket, és a legfontosabb talán az, amit én megtanultam én is gyerekfejjel, a nagymamámat fogom idézni, szegény nyugodjon békében, aki azt mondta, hogy fiam, egyet ne felejtsél el soha, egészséged legyen, és akkor mindened van. Én ezt kívánom mindenkinek, hogy egészséget, kitartást a jövőre nézve, a többiek majd valahogy mindig alakul. Én is kívánok még egyszer mindenkinek kellemes karácsonyi ünnepeket, és akkor a helyi illetékes szervezőnek átadnám a stafétát, aki általam említett kis dobozokat, és természetesen, hogy a gyerekek sem menjenek üres kézzel haza, ők is kapnak majd a kezükbe egy kis becsomagolt kis dolgot. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm. Én csak boldog karácsonyt szeretnék kívánni mindannyiótoknak. Borulj a földre, téli álom, ölej át minden gyermeket, és mindenütt a nagyvilágon örüljenek az emberek. Harangok tiszta zengő hangja kísérje minden éneket, csituljon el szíved haragja, várjuk a legszebb ünnepet. A kis faludban szent karácsony éjjel, együtt van az egész család, siess hát neki is el. A vaskúton cseng a kis szál, a kéményekből füst száll, végre te is megpihenhetsz, a karácsony fogott áll. Gyújts el egy gyertyát, ha leszáll a csendes ég. Mondj el egy imád a sok szegény emberét. A szeretet ünnepe, hidd el, csak így lesz szép. Áldása szólja rá majd az ég. Gyújtsál egy gyertyát, ha leszáll a csendeség. Mondj el egy imád a sok szegény emberét. A szeretet ünnepe, hidd el, csak így lesz szép. Béke hórát karácsony éjjelé. A kis faludban szent karácsony éjjel, az ablakokban örömcsillag, arany ezüst fényel. A vaskúton cseng a kis szán, a kéményekből füst száll, végre te is megpihensz, a karácsonyfa ott áll. Gyújts el egy gyertyát, ha leszáll a csendes ég. Mondj el egy imád a sok szegény emberét. A szeretet ünnepe, hidd el, csak így lesz szép. Áldása szólja rá majd az ég. Gyújts el egy gyertyát, ha leszáll a csendes ég. Mondj el egy imád a sok szegény emberét. A szeretet ünnepe, hidd el, csak így lesz szép. Béke hurrát karácsony éjjelé.
égszemű gyermekcse rózsalevél. Kisdetként az édes úr jászolában megsimul, szent karácsony éjjel. Kisdetként az édes úr jászolában megsimul, szent karácsony éjjel. Ó, fogyhatatlan, csodálatos tél, ó, pehe hozta csak búza kenyér. Benne lásd az édes úr, téged szomjaz, rád borul, egy világgal élve. Benne lásd az édes úr, téged szomjaz, rád borul, egy világgal élve. Ó, gyönyörű, szép, titokzatos ég, égszemű gyermekcse rózsalevél. Kisdetként az édes úr jászolában megsimul, szent karácsony éjjel. Kisdetként az édes úr jászolában megsimul, szent karácsony éjjel.